ha már felmerült az, hogy gondolkodás és gondolkodó emberek hogy nem jutnak el ide, akkor engem legalábbis én mindig azon ütközök meg, hogy számomra értelmesnek tűnő emberek, tehát akik tűpontosan látják a világ bizonyos dolgait, bizonyos kérdésekben úgy nyilvánulnak meg, ami számomra nagyon kedves, mert látom, hogy úgy gondolkodik, ahogy én, és látom, hogy igen, racionális, és igen, nagyon-nagyon igaza van ebbe a kérdésbe, és igen, megfogalmazza a valóságot, teljesen a valóságot látja, és tényleg úgy van, és nagyon jó, és aztán kiderül utána, mert mondjuk nyilatkozza valahol, hogy ő mondjuk vallásos. Itt gondolok például számomra, tudom, hogy ő egy nagyon olyan figura, aki megosztó, a Puzsérre gondolok itt, tehát tudom, hogy őt nem mindenki tartja olyan gondolkodónak, akit érdemes követni, és érdemes a gondolataira odafigyelni. Én annak tartom, mert én olyan videóit is látom, meg olyan megnyilvánulásait, olyan publicisztikáit látom, ahol tényleg a valóságot tűpontosan látja, nagyon-nagyon-nagyon jól leírja a problémákat, és nem csak látja, hanem meg is tudja remekül fogalmazni, kiváló retorikai érzékkel, stb. Meg tudja fogalmazni ezeket a dolgokat úgy, hogy egyrészt mindenki számára érthető, aki egy kicsit is értelmes ember, másrészt meg pont úgy adja át, ahogy vannak azok a dolgok, és akkor ő például vallásosnak tartja magát, vagy említhetném például Lajos videójában is megjelenő Osváth Zsoltit, aki amikor éppen nem celebekről csinál videókat, ugye ő egy youtuber, amikor épp nem celebekről csinál videókat, meg nem politikusokról, akkor egyébként az élet dolgairól beszél, és példának okáért, ugye ő az például az egyik, akire utaltam, amikor arról volt szó, hogy ugye egyrészt meleg, másrészt pedig tehát ugye meleg párjával él, és ugye a gyerek örökbefogadás téma náluk. Tehát például ő volt az egyik, akire utaltam, és ugye te pedig arról csináltál videót, hogy hogyan lehet egy meleg keresztény vallású, miközben a kereszténység ugye ezt az egész dolgot elveti és utálja és a pokolra kívánja, hogyan egyeztethető ez össze, ez a dolog. Na most én meg arra szeretnék rákérdezni, hogy szerintetek az ilyen emberek, akik egyébként gondolkodnak, amit ugye megfogalmaztál, azok hogy nem jutnak el odáig? Ezek felnőtt emberek, tehát azért az Osváth Zsolt ő fiatalabb, a Puzsér már nem annyira, de hogy nem jutnak el idős korukra? Nem gyerekek, tehát hogy nem jutnak el oda, hogy oké, gondolkodom, és akkor, hogy ez a vallás dolog, ez nem. Az Osváth Zsoltiról tudom, hogy vallásos neveltetést kapott. Emlékeim szerint talán Puzsér is mondott valami ilyesmit, hogy ugye gyerekkorában ő így szocializálódott. Ugye az Osváth Zsolti, ő ráadásul állami gondozott is volt, ugye, amiről beszéltünk. Még ott is kapcsolódik ez a témához. Úgyhogy halmozottan hátrányos helyzetűek ilyen szempontból, én legalábbis annak tartom azokat, akik egy gyerekkorban már rászocializálnak a vallásra, hiszen már -10-ről indul egy -10 + 10-es skálán ebben a kérdésben, tehát nem nulláról legalább. Te, mint az Osváth Zsolt videó készítője, mit gondolsz erről? Először általánosan szeretnék megfogalmazni egy olyan gondolatot, hogy van rengeteg nagyon intelligens ember, aki vallásos, és úgy gondolom, hogy ennek valami olyasmi lehet a hátterében, hogy hiába ismerek egy témakört nagyon jól, most legyek fizikus, matematikus vagy akármi, nem biztos, hogy a vallási témakörben is annyira benne vagyok. Egy intelligens embert is meggyőzhetnek rossz érvek. És egy kevésbé intelligens embert is meggyőzhetnek jó érvek. És én ide akarom említeni Jordan Petersont, aki klinikai pszichiáter, ha jól tudom. Tehát szerintem nem kérdőjeles az, hogy ő egy igazán okos ember, mégis amennyire én tudok róla, vannak olyan megnyilvánulásai, amik, hogy mondjam, józan ésszel szembe mennek. Most beszéltünk a vallási témáról, vagy másról, de egyébként kicsit nekem is ilyen furcsa, de valamennyire értem a hátterét. És ugyanezt elmondhatnám Puzsérra vagy Osváth Zsoltra. Nem gondolom, hogy ők buta emberek vagy ilyesmi, de az biztos, hogy valami meggyőzte őket az adott vallásról, az adott világképről. És nyilván úgy gondolom, hogy nem egy jó érv győzte meg őket, hogyha tudnék róla, hogy egy jó érv. Jó érv. Tehát... Ugye, hogyha tudnék egy jó érvet, akkor én sem lennék ateista, szóval igen.
Egyébként egy jó mondás, hogy én azonnal, tehát hogyha meggyőző bizonyítékok lennének, tehát például még nincs is egy ilyen, az ellenérzésem az ahogy beszéltük, a mindenféle rossz és a büntetek, gaztetek miatt van, de hogyha kiderülne, hogy és egyértelműen, ahogy a tudományban ki tudnak derülni dolgok, kiderülne, hogy Zeus viszont tényleg, akkor, és ez egy kellően alátámasztott ismeret lenne, nekem semmilyen érzelmi problémám nem lenne azt mondani, hogy ezt benéztem. Vagy mit tudom, most tök jó érveket hoztatok, ez engem már meggyőzött. Ez simán benne van a pakliban, egyébként csak erre akartam reagálni, hogy én nem úgy vagyok, nem ilyen szempontból nem vagyok hogy mondjam, a bizonyítékok hiányában vagyok ateista, de nem ha lesznek bizonyítékok, akkor az ellenkezőjére is meggyőzhetőek, csak még nem találkoztam ilyennel. Igen, a bizonyíték hiánya nem a hiány bizonyítéka, de nagyon ajánlom neked tényleg megtekintésre az Ágostonnak a csatornáját, ezt az Olga Centrálingot, mert ott például pont foglalkozik ezzel a kérdéssel, hogy ez, ahogy le van írva, és ahogy a vallások tartják, meg főleg a keresztény vallással foglalkozik, hogy nyilván itt Európában azért mégiscsak az divig leginkább, hogy úgy nem történhetett. És bizonyítékokat hoz, érveket hoz, stb. Tehát pár videót láttam, és igen. Tehát innentől kezdve pedig nem lehet. Ami nem történhetett, úgy arra nem lehet ugye bizonyítékokat hozni, mert most hófehérke sem létezett. Milyen érdekes, hogy ezt elfogadjuk. De egy ugyanilyen mesekönyv alapján leírt figurát meg így, hát nem tudom. Tehát ez ilyen nincs. De ha lenne több millió ember, aki azt mondja, hogy hófehérke létezik, igen, akkor lehet, hogy pontosan. Már teljesen más lenne a gondolatmenet. De nem, mert akkor is tudjuk, hogy nem. Megmondom miért. Így van, én mindig a fényevést hozom föl. Mindig a fényevést. Attól, hogy most 10 000 vagy 100 000 hisznek abban, hogy a fényevés létezik. Tehát, hogy a fényevés, tehát, hogy fényt esznek, akkor ők, tehát hogy nem kell az embernek ételt tennie, mert az butaság, hanem hogy elég a fényt tenni. Na most sorra halnak meg közülük, meg intenzív osztályra kerülnek, meg stb., de attól ez még nincs így, hogy ők így gondolják. Én mindig és egy csomó embernek mondtam már ezt, hogy barátom, attól, hogy te ebben hiszel, és ez nem vallás témában volt. Egyébként egész sok olyan embert ismerek sajnos, aki totál ilyen álomvilágban él, és én mindig elmagyaráztam neki, hogy mert ő nem érti, hogy most ez akkor miért történik. Hát azért, barátom, mert amit a fejedben elképzelsz, annak semmi köze a valósághoz, és a valóságot pont nem érdekli, hogy te mit gondolsz. Tehát ezt kellene már felismerned, hogy a valóságban ettől még a dolgok megtörténnek. Attól, hogy te hogyan gondolkodsz róla a fejedben, attól ezek még megtörténnek a valóságban. Úgyhogy az álomvilág, azt kellene letenni, ami a fejecskédben van, a valóságra kellene koncentrálni, de egész egyszerűen embereknek ehhez nincs sokszor érzékük. Voltak emberek, akik konkrétan azt mondták nekem, hogy Zsolt, én egyszerűen nem tudok úgy gondolkodni, hogy te. Azt én látom, hogy jó, tehát látom, hogy az olyan, de én egyszerűen nem tudok. Elindulok pontból, elkezdek rajta gondolkodni, és nem jutok el arra a következtetésre, amire te pedig látom, hogy te eljutottál oda. Ez hogy kell? Nem tud, nem képes. Egy nagyon fontos dolgot mondasz, és szerintem most ilyen szempontból mi a lehető nem reprezentatívabb minta vagyunk, ami létezik, egy matematikus, meg egy fizikus, meg egy mérnök, így együtt. Tehát, hogy a mérnök egy kicsit távol, de nagyon kedves. Vagy igen. Hát mindenki technikai ember, igen. Így van. Tehát, hogy mi tényleg olyan rendszerekben gondolkodunk, és erre nem, hogy vagyunk nagyon. Ezt egyébként ezzel vitatkoznék, mert ez viszont, ez nem, hogy vitatkoznék, hanem ez egy szokásos érv, hogy akkor te nem hiszel a szerelemben, vagy a szépség, vagy nem tudod értelmezni a költészetet? Költészet létezik. Tehát van ez a Facebook mém, hogy az indiánokat, mikor megtérítették a keresztények, és akkor nevetve mondja ott a keresztény, nem tudom, spanyol konkvisztádó, mit tudom én, valamelyik keresztény, hogy mondja az indiánok, hát én napistenbe hisztek, és akkor mondják, hogy haver, a nap létezik. Igen, ez egyet több érven van, mint neked. Így van, tehát miről beszélünk? Szóval én azt gondolom, hogy az amit itt pöcögtettek, tehát az hogy ez a fajta a logikus, empirikus gondolkodás, az nehéz, és azért nehéz, mert sokszor az intuíciónkkal szembe megy. Mi az intuíciónk? Ezt is sokszor szoktuk, ilyen körökben lehet olvasni, vagy mit tudom, hogy hát az evolúció során alakultunk ki, és az agyunk mintázatokat generál, és egészen jól
indokolható, hogy nagyon szeretünk okozatot belelátni abba is, ahol nincs, ami a túlélésünket segítő hogy mondjam, algoritmus vagy gondolkodási séma, de nem mindig működ, nem mindenre húzható rá, és amire nem tudjuk ráhúzni, ott nagyon bajba vagyunk, mert az intuíciónk az szeretne okokozati fekete macska, és akkor, akkor baj lesz. Sablonokban ráhúzni. Ez lehet, hogy tök jól működött akkor, amikor menekülni kellett a kartfogó tigris elől. Mai napig, így tehát van. Azért, amikor gyorsan kell dönteni, akkor nagyon sokszor. Így van. Én nem azt mondom, hogy ez sosem működik, én csak azt mondom, hogy vannak olyan helyzetek, és a mai világunk, ami nagyon komplex, nagyon sok szempontból sokkal bonyolultabb és sokrétűbb, mint 10 000 évvel ezelőtt, vagy 100 000 évvel ezelőtt, ebben a világban nem mindig jutsz a helyes következtetésre. Igen. És az, hogy jelenségben ráadásul tudatot vagy önálló gondolkodást látunk, az is egy olyan gondolkodási séma, ami nagyon elvihet abba az irányba, hogy ha így gondolkozol, és jön egy ilyen matematikus, technikus, fizikus csóka, akkor hirtelen összeütközésbe kerül az ő gondolkodásmódja, ahol ő szeretne akaratot látni, ami azt mondjuk, hogy hát itt egy jelenség van, az akaratot majd elhiszem, hogyha bizonyítjuk, és innentől egy ilyen kekec, akadékoskodó figuráknak tűnünk, és ez nagyon sok embernek az intuíció ütközik, és ezért tök nehéz nekik ezzel a gondolkodással menni, amit mondasz, hogy hiába még érti is, vagy látja, hogy a logika, de nagyon az ő ösztönös gondolataival tökre ütközik, és könnyebb elengedni, mert ez nehéz, ez a fajta bizonyos értelemben azért nehéz, mert az intuíciónkkal szembe megy. A valószínűség egy ilyen nagyon klasszikus dolog, hogy nagyon nehezen tudunk a kis valószínűségekkel mit kezdeni. Erre vannak kutatások például, és a matematikának egy csomó olyan jelenség, vagy a fizikának, kvantummechanika. Le tudjuk írni, de érteni is szintén ez hogy mennyire értjük, és ennek a műfajnak a legjobb művelői mondják azt, hogy azért, hogyha érted, akkor vagy tévedsz, vagy hazudsz. Tehát ezek nehéz dolgok, és ezen nehéz operálni, és sokkal könnyebb egyszerű dolgokkal menni. És még arra akarok visszatérni, hogy amúgy értelmes, tűpontosan gondolkodó emberek miért lehet, hogy ők más sémákban is gondolkodnak, mert azt gondolom, hogy nagyon sokféle az elmúlt évezredekben rengeteg minden másfajta megközelítés mód is van, és pláne a mai világban ezekhez hozzá is férsz, és nagyon sok ezeknek a neveknek, akik ráadásul médiafigurák, neki lehet egy agendája, neki lehet érdeke, hogy más mond. Ő ahogy beszéltük, ahogy felnőttél, ahogy nem csak a feszes, empirikus gondolkodásmódból merítünk, hanem a művészetekből, stb. Tehát, hogy annyi rétege van minden embernek, lehet, hogy hatott rád egy olyan ember, akire felnézel, aki neked fontos volt, és ő nagyon spirituális, vagy hívő, és onnan sok mindent hozol. Tehát ez a sok-sok jelentésréteg, ez a fajta szigorú gondolkodásmód, az csak egy aspektusa az életnek, vagy az embereknek. Csak ebben a kérdéskörben nagyon fontos lenne, hogy így minél többen tudjunk így gondolkodni. Ez igen, nagyon fontos ezért érdekelt volna engem pontosan, mert ahogy te is megfogalmaztad, meg ahogy te is utaltál rá, nagyon-nagyon sok olyan ember van, aki mondjuk ki, értelmi képességéből adódóan, mert azért ezt mondjuk ki, hogy ez így van. Tehát nem egyforma értelmi képességekkel rendelkezünk, nyilván hozzuk is magunkkal, meg a környezetünk is alakítja, meg a szocializálódás, meg minden benne van, de nagyon sokan nem képesek értelmi alapú döntéseket hozni, értelmi alapon vizsgálni a világot, értelmi alapon hozzáállni bármihez. Éppen ezért, mivel ők erre képtelenek, automatikusan ráállnak, én azt gondolom, hogy már gyerekkorban kialakul ez, az érzelmi alapú döntésekre. És erről szól az is, amit te mondtál, meg amikor te is utaltál rá, hogy nem képesek valamiért, bizonyos dolgokra, és ezért volt számomra kérdéses azért tettem fel ezt a kérdést, hogy akik viszont képesek rá, azok hogyan
azoknál hogyan alakul ez. Mert azt viszont nem értem. Tehát amikor nem képesek rá, és ezért érzelmi alapon hoznak döntéseket, mert nem tudnak más, nincs más a tarsolyukban, az rendben van, azt megértem, ott nem is tehet róla sokszor az ember maga, hiszen ami van, abból kell főznie, tehát ami nem teljesen igaz, mert hiszen fejleszthető ez. Tehát az értelem, meg az intelligencia, az fejleszthető, én azt gondolom, és megtehetni éppenséggel, de mondjuk nincs rá igénye, vagy nem tudom, jó, oké. De ezek az emberek, akik viszont láthatóan csiszolják az értelmüket, és láthatóan, akkor mi az értelme, hogy csiszolja az értelmét, hogyha ide viszont nem jut el? Oké, ezzel le is zárom ezt a kérdést, ha még esetleg nem akarsz valamit mondani hozzá, mert nem akarom én ezt húzni tovább, meg megértettem a válaszodat, csak ezért tettem föl, tehát hogy hogyan jutnak el ide ilyen emberek. Szerintem csak egy annyi félmondatot tennék hozzá, hogy igazából szeretnék, hogy legyen valami. Ezek az emberek. Attól függetlenül, hogy most más dolgokhoz hogyan állnak. Megint a vágyvezérelt gondolkodás. Igen. Aha, és lehet, hogy egyébként nem gondolkodnak így érzelmileg, de ez egy olyan nagy súlyú dolog nekik, amivel már nem tudnak mit kezdeni racionálisan. Ez is lehet egy hátulütője, vagy a hátterében.